Igen, ez lesz a Sea of Thieves új menüje a 15. szezon kezdetétől, mely február 20-án éri el a tengert. Jó sok mindent látunk itt, nézzük meg, mire lehet számítani ezek alapján. Mielőtt viszont kielemezzük ezt, néhány érdekes dolgot érdemes megemlíteni. Február 14 és 20-a között egy új időlimites küldetést kapunk, ami a Raid on a Dark Fortress nevet kapta. Mint ahogyan az a nevében is benne van, ezek a játékban már meglévő Phantom Fortok raidjei lesznek. A leírás alapján annyit érdemes tudni, hogy a szokásosnál több Phantom fogja őrizni a szintén szokásosnál több lootot, amit a kincses kamrában találunk. Érdekes lenne egy olyan kombináció, ha mondjuk a már szintén játékban létező szellemhajók őriznék ezeket a fortokat, majd azokat legyőzvén kellene a fortot védő fantomokkal harcolnunk, de sajnos nem hiszem, hogy itt erről lesz szó. Ezen kívül van még egy ilyen rendkívül érdekes képünk is. Ugye az már régebben kiderült, hogy a Sea of Thieves 15. szezonja a Hunter's Call frakciót alakítja át, erről és a lehetséges 2025-re tervezett más szezonokról pedig ebben a korábbi videóban már szó is volt. Link a videó leírásában. Amint láthatjátok, a Sea of Thieves 15. szezonja kapott egy alcímet is, Wild Things, azaz vad dolgok. Ezzel persze főként erre az új Megalodon típusra céloznak a fejlesztők. Ez valamiféle korral meg lehet, hogy ez bármilyen módon fog-e kapcsolódni a szirénekhez, vagy a szirén templomokhoz, azt meglátjuk. Viszont nézzétek csak, mindez azt jelenti, hogy képesek leszünk megek hátán lovagolni? Mármint, hogy cápagolni, vagy mi? A jó hír pedig, hogy nem ez az egyetlen új meg, ami érkezik. Egyelőre annyit lehet róluk tudni, hogy újfajta támadásaik lesznek, és nagyobbak is, mint a többi meg típus a játékban. Közelebbről megvizsgálva a képet, láthatunk még egy újfajta ládatípust is különböző variációkban, amin a Hunter's Call logója szerepel. Mindez valószínű azt jelenti, hogy végre kapunk speciális lootot megek levadászásáért. Ja, és ne felejtsük el a legfontosabbat. Húsi! Őket minden bizonnyal Megalodon csaliként fogjuk majd használni, majd pedig valami ősi rituálét végrehajtva megidézhetjük a titokzatos misztikus Shrouded Ghostot. Húsi! Na de nézzük meg végre azt a főképernyőt. Az egyik legjobb dolog a játékban mindig is a rendkívüli hozzáértéssel megalkotott zene volt. Hallgassátok csak! Ami elsőre feltűnik nekem, az nem más, mint a húsi. Viszont, hogyha megnézzük ezt az új questnek tűnő kis dobozkát, amin a Hunter's Call logó is szerepel, láthatjuk, hogy azon hasonló csontok vannak, mint amilyen a vaddisznónk agyarai. Mindez azt jelenti, hogy ezzel a questtel vaddisznóvadászatra is indulhatunk majd, ha pedig már vadászat, a szigonypuska is kap egy reworköt végre. Sajnos nem. Viszont, ami mindenki pozitívum, hogy a szezonnal érkezik feltehetőleg egy új fegyvertípus is, ami nem más, mint a lándzsák. Hogy ez milyen formában lesz használható, az még nem derült ki sajnos. Láthatjuk még itt a csónakos képen korábban látott új kincses ládatípust is, ez is hasonló ahhoz. Valamint ezeket a kis zsákszerű tárgyakat, hogy ez mi célt fog szolgálni, azt még nem tudjuk. Tippem szerint ezek is a ládához hasonló loot itemek lesznek, ahogyan ez a koponya is. Ezen kívül sajnos sok más újdonság nem látható itt. Azokra várni kell a Sea of Thieves hírek videó megjelenéséig, melyre mindenképpen még a február 20-ai megjelenés előtt sor fog kerülni. Nektek hogy tetszik ez az új szezon így előjáróban? Kösz szépen, hogy megnéztétek a videót, ha dobsz egy lájkot, azt pedig külön köszönöm, sokat segít, hogy minél több néző hozzájusson a videó. Ha napra kész szeretném maradni a játékkal kapcsolatban, ne felejts el feliratkozni, és nyomd meg a csengőt, hogy értesülj, ha új videó van a horizonton. És mint mindig, találkozunk a tengeren, kalózok!